Tiszteletem, szeretném jelezni, hogy a tavaly február 3-án engem megkereső Horváth Balázs kivitelező nem szakember, és az oldalról ki kellene tiltani, az oldal jó hírneve érdekében és az építtetők védelme érdekében. Balázs egy egyszerű magánszemély. Nem egyéni vállalkozó, nincs cége, mégis vállalkozói szerződést kötött velem, és nincs releváns építészeti szakértelme sem elvégzett iskolája. A rendőrségen az ügyvédemmel a feljelentés intézve van, továbbá jelenleg a végrehajtás keresi Balázst a sok millió forintom miatt, amivel megkárosította a családomat. Ezeket a dokumentumokat szívesen bemutatom szükség esetén. Mindemellett kiderült, sajnos számomra már túl későn, hogy Balást a Magyar Nemzeti Bank már korábban megbüntette 20 millió forintra illegális alkuszi tevékenység miatt, és eltiltotta számos ilyen jellegű tevékenységtől. Ez egy bűnöző, aki pénzt csal ki emberekből, és kókánymunkát végez talán, ha végez egyáltalán. Klímaszerelő szakembernek is kiadta magát, a Klímáim szervizkönyvei azóta is várják az ő egyéni vállalkozói pecsétjét.